Sziasztok! Én Pöri vagyok, és ez itt a legújabb Cleverbotos videóm, ahol ki fogjuk deríteni, hogy én igazából mikor is születtem. Mert megvan, de én kíváncsi vagyok, hogy netán ő jobban ne tudja, hisz ő az agy, az okos, a mindentudó, hisz az internet mindent tud. Akkor lássuk. Először is köszönöm, hogy bemutatkozok, aztán rátérek a lényegre. Szia! Gergő vagyok. Igen. Hát igen, erre én számítottam, hogy értelmeseket írsz vissza. Jó. Téged hogy hívnak? Téged hogy hívnak? Anyád. Így. Erzsike. Szóval egy csajjal beszélek, oké. Figyelj. Tudnál nekem segíteni? Ki tudnál nekem segíteni? Miben? Ki deríteni, hogy valójában mikor születtem. Na. Kideríteni valójában mikor születtem. Te? Igen. Én. Én is. Egyre értelmesebb. Jó. Mikor születtem? Ma. Király! Ma van a születésnapom. Ok. Ma van a születésnapom. Most elköszöntél. Nem. Akkor felköszöntöttél. Felköszöntöttél, igen. Oké. Igen. Ja, jó. Köszönöm szépen. Később beszélünk. Miért? Menned kell. Szeretlek. Erzsikének hívták. Hány éves vagy? Jaj, elzsibadok. Azt se tudom, hogy... Lemaradtam! Írjunk a kérdőjelet. Azt se tudod, hogy fiú vagy lány vagyok-e. Szeretsz engem? Lány vagy, nem? És Erzsének hívnak. Nem. Hogy hívnak, bazd meg? Hogy hívnak? Most nem. Oké. Szia. Jót beszéltünk
Mint mindig. Mentem mindig. Szia. Na hát, hogyha ilyen szépen elköszön tőlem, nem mondhatom el, de a legtöbb nem kell. Jó, tényleg szia. Na, oké. Na, a Cleverbot is úgy döntött, hogy ő most megy, ezért én is úgy döntöttem, hogy megyek. És megünneplem az születésnapot. Hát ma van akkor. Hát mekkora királyság, nem? Kell pia, kaja, barátok, haverok, zene, az a háttérben van, jó, zene, pipa, kaja, van a hűtőben rengeteg pipa, pia, van mindenféle pia, pipa, haverok, délután ráérek, pipa, mi kell még? Egy nyugodt hely, ott van az udvaron, tök nyugodt, bár kivaszott meleg, de nyugodt, pipa, mi kell még a bulihoz? Jó hangulat, alapban jó hangulat vagyok, pipa. Ennyi, hát fasza, kész is a buli. Na, akkor már én bulizok, jó? Na, hát akkor gyerekek, ennyi volt mára. Én Pöri voltam, ez pedig a Cleverbot. Írjátok meg kommentbe, hogyha ti is boldog születésnapot kívántok nekem, mert ezek szerint van a születésnapom. Hát, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, majd még fogok jelentkezni. Ha tetszett a videó, lájkoljátok. Ha szeretnétek többet vagy hasonlót, iratkozzatok fel, és már a leírásban is ott lent, itt, várjál, hogy van? Így, pont, megtaláljátok a leírásban a Facebookos oldalunkat is már elkészítettük azt is, szóval jó mulatást mindenhez, nézzetek körül a csatornán, mert biztos, hogy van még olyan, amit imádhattok. Van egy, amit mindig feladnak nekem mindenhol. Annyit árulok el, hogy van köze a csajos cuccokhoz, jó? Na, akkor... Ciao! Ja. Annyira járom, gecit, hát... Nézzünk komolyan.